Jóslat, ki mondja meg, mit áld az ég? harag káromlás volt elég. Gyűlöltünk, mint kuruc tatár, bánkódtunk, mint a puszta vár. Ügyünk azért, sikert nem ért. Pedig neked virulnod kell hon, lelkünk kihalna ervadásodon. Hát félre bú és gyűlölet, vagy bár gyűlöljünk szellemet, azt, meg közöttünk lakozott, és egyé lenni nem hagyott, Egy gyűlölet a szeretet, mert még neked virulnot kelló hon, Túl és innen sok késő századon. A gyűlöletnél jobba tett, kezdjünk egy újabb életet, Legyen minden magyar utód, különb ember, mint apja volt, Iáldozat mindig szabad, mert még neked virulnot kelló hon, Vagy szégyen rögzik minden fiadon. Mit tilt jobbakká válnotok, ha eddig pazaroltatok, s idő, ész, pénz elszóratott megvenni a gyalázatot? Elég azok javulnotok, mert még neked virulnot kell a hon, bár bűneink felhőznek arcodon. A verseny nyílt, a nemzet él, ha egy jobb tagja sem henyél. Jut ember és kéz, munka, vér, mi volna az, mit el nem ér? S legyen dicsőbb, kitetre főbb, mert még neked virulnot kell ohon ragyogva hírben büszkén szabadon. Itt vége föld, mély sírjaiból az elhunyt ősök lelke szól. Munkát reás, szabad kezet, dicső kert lesz a sír felett, zöldelni fog, bércés homok, mert még neked virulnod kell ohon, miért volnál az éggel oly rokon? Mit a művészet, tudomány, csodásat, üdvöst hagy nyomán, adjuk meg-e hazának azt, a hervadatlan szép tavaszt, múlt és jövő így egyben ő, mert még neked virulnot kell, hon, fölül időn és minden sorsokon. Vagy nincs erőnk, az nem lehet, ártunk egymástak eleget, lesz költő, szónok és vezér, és tudomány mely eget ér, de tisztelet a gúny helyett, mert még neked virulnot kell, hon, a szellemek kincsével gazdagon. Fut, fárad a sok idegen, miért, hogy tápja legyen, s mi tőlük várjuk a csodát, fölékesítnie hazát. E jog nekünk, szent örökünk, és még neked virulnot kell ohon, vérünknek lángja ég oltárodon. Ki e hon, ha nem ilyen, ha érte mindent megtevénk, ha tiszta kézzel áldozánk, s lettünk, mi eddig nem valánk, Nincs hatalom, mert visszanyom, és még neked virulnod kell hon, mert Isten, ember virrasz pártodon.